Na. Szevasztok, srácok, üdv mindenkinek itt a délutáni streamben. Ó, de sok suspicious loser. Mi a tököm van? Wow. Üdv mindenkinek. Remélem jól vagytok. Folytatjuk a Last Judgment-et. Rajta leszünk ezen a kis keddi nyújtózkodáson. Nagyon kell figyelni majd. Comb és térdízületi gyakorlatokat fogunk végezni, amik veszélyesek, főleg ha a rossz végén álltok. Úgyhogy ez a nagy terv mára. Jelgán mivel tovább kaparásszuk ennek a viszonylag érdekes és igen komolyan bontakozó ügynek a szélére száradt nyálat próbáljuk leszedni, hogy rájöjjünk, hogy valójában mi fog történni. Üdv mindenkinek, srácok. Üdv, üdv. A legutóbb azon gondolkozom, hogy igen, szerintem Gendáékhoz fogunk menni, és talán ott hagytuk abba, srácok, hogy most megyünk. Tudom hova. Emlékszem. Mindjárt kiszedjük. Lil Cupflake, köszi szépen. Nilin, köszi a 23 hónapot neked is. Itube, bizony lassan-lassan, köszi az 57 hónapot. Flektor Báró, nagyon szépen köszönjük neked is az 52-t. Oculus Akuta, köszi a fél évet. Karadrász, köszi a cheert. Benjo Papa, köszi szépen a feliratkozást. Gírnyó, köszi a 42 hónapot. Nem is kell, Gírnyó, nagyon köszönjük ezt is, nagyon kedves tőled. Darkship, köszi a 22 hónapot. Stay Alone, köszi az 57-et. Barbs, köszi a cheert. Üdv mindenkinek, srácok. Üdv mindenkinek. Na, szerintem menjünk is tovább. Itt egy kis fejlesztésben voltam. Itt a Boost Attackon nem növeltem, csak így most így a stream előtt. A Boost Health egy kicsit több HP-nk lett, meg továbbfejlesztettem a Battle bónuszt, hogy több XP-t kapjunk. Ennyi az egész, amit csináltam. És akkor most vissza kell mennünk Gendához. Várjatok egy picit. Egy gonosz bandát érzek. Valahol mögöttem. Ezek valami nagyon kemény csávók lesznek. Tudtam! Ő egy félfőnök. Már nem. Csak volt félfőnök. Wow! Gyere csak! Nice. Pici hanggal megkínázzuk. Vissza kell rázódnunk. Na most megfogom ezt a kis fémdarabot. Hello, Ogihara! Na, ez így bemelegítésnek alapvetően nem volt rossz, bár nem a pörgőrúgós megoldást használtuk, de az azért ott volt. Ott volt a szeren. Night Wolf, köszi szépen a 21 hónapot. Még itt is jön egy lila... Na majd most! Mondanám, hogy harcmodorváltás lesz, bár ez a snack! Kapta? És... Yes! Jöhet a pörgőrúgás! Hova? Yes! Nagyon jó. Hova? Egy nagyon-nagyon szép felugrós, nyakba támadós, földre baszós, veged van mozdulat. Nagyon szép. A HP-nk nem áll túl jól, de annyi baj legyen. Nice. Jó. Ezekben a melegítő harcnak nem annyira rosszak, és kapunk érte SP-t is, ami azért fontos, ha belegondoltak. Bár továbbra is azt mondom, hogy HP-nk az továbbra sincs. Bár igazából ezt a HP problémát megoldhatjuk úgy is, hogy... Irasáj. Szerintetek nem? Ez nem PUBG? Valóban nem. Valóban nem. Együnk egy... milyen jól néznek ki. Mihez is vonzódunk? Jó, annyira nem néznek ki jól, de hogyha keleti burgert akarnánk választani... Nem. Egy menü. Egy menü. Egy menü. A megoldás a menü. Egyébként. Starving. Pretty tasty, thanks. Oké.
És akkor most én ezt megettem? Meg. Zsír. És mi jó is, hogy tankoltunk a HP, mert itt még vannak. Egy falasat, a mai nap falasát, srácok. Nem? Yes! Nem mellé ment. Nagy pörgőrúgás. Yes! Gyönyörteljes. Mint a ligeti kurva körhintát. Bocsánat. Na nézzük. Main Stories-on. Pörögjön. Daiso, köszi szépen a giftet. Arbarest, köszi az 5 hónapot. Timing, Yagami-san. And here I was about to go without you. Are you ready to visit Mamiya-san? Tehát a sztorit hozzájutok abba, hogy most megyünk Mamiya-sanhoz. Mamiya-san az elszenvedője a nunizásnak. Hogyha valaki ezt elfelejtette volna. Ugye alá sikerült benyúljon a úriemberünk, Ehara, akiről nagyon sok elméletet gyártottunk, amit most nem fogok elmondani. Kattoroi Kurimesztály. Szerintem is. Na nézzük. Mamiya's Apartamento. Menjünk. Nagyon kíváncsi vagyok. Ugye mondom még egyszer, nem rakjuk össze ezt az elmélethálót, amit az előző streamben, mert túlságosan burjánzó. Mindenki tudja, én is tudom. Így megyünk tovább. De gyanakszunk. Nagyon. Köszönjük szépen Kifingott Fing a 17 hónap feliratkozást. Köszi. Arkansír, neked pedig a 3 hónapot köszönjük. One whose assailant we defended in court. If we had tried to make an appointment, she probably would have declined outright. Szóval nem tudja, hogy érkezünk, ez a hölgy, hiszen a megnunizóját mi védtük. A Genda Agency védte meg a tárgyaláson, vagyis próbálta. Úgyhogy nem hisszük, hogy szeret. Well, here goes nothing. Bim bam. Yes. I'm Shirasaki from the Genda Law Office, the attorney for Mr. Akihiro Ehara. You may remember me from the hearings. Why are you here? Don't you know it's rude to show up at someone's door uninvited? I understand, but we have a pressing matter that directly concerns you. If we could do this another way, we would. I apologize for any inconvenience. I'm sorry, but the trial's over and done with. You know I can legally turn you away. You're right, but I'm only asking a moment of your time. Please, would you mind? I don't have time for this. I'm going to have to ask you to leave. Wait, before you do that. Sorry to butt in. I'm Yagami, a detective helping Saori here out. Hát, sikerül menteni a helyzetet. Valahogy meg kell győzzük arról, hogy ajtót nyisson. Bógjunk neki. Szimpatizáljunk vele. Empatizáljunk vele. Próbáljuk meg arra törekedni, hogy gyorsak leszünk. Az a nőknél nem szokott bejönni. Van, aki szereti. Nem, az nem lesz jó. Megpróbálok együtt érezni vele. Are you aware of the trending video that's leading people to believe Ehara committed murder? Thing is, the victim was confirmed to be alive in Yokohama until the morning of your own incident. And since Ehara was on the train with you, they're ruling him out as a murder suspect. Aha. So, what is it you're getting at? Just trying to ensure you're in the clear from any of that unfortunate business. Igen, tehát arra próbálja meggyőzni, hogy most viszont nem védeni akarjuk Eharát, hanem kibászni vele. How absurd. Azzal próbálja meggyőzni Yagami, hogyha bebizonyítja, hogy minden igaz, amit mondott, akkor még jobban beszopja Eharát. Eharát. Always come back another time. With our supervisor, of course. That visit would probably be more formal. There'd be paperwork, audio tapes, you know the drill. You'll want to clear your schedule.
don't have time for any of that. No, I understand, and it's entirely Jó our taktika fault. amúgy. We thought we'd do this casually, but we really should have been more by the book. Nagyon aládolgozós Yagami. Nagyon-nagyon kedves és udvarias. Tudjuk, hogy úgy kellett volna eljárnunk, ahogy a szabályok megkívánják, de csak segíteni akartunk. You said 10 minutes if we do it now, right? Yagami a best. We'll make it as painless as possible. A best, srácok. All right. Hold on. Nem We csak az really do utcán kemény. appreciate it. És senkin se áll így ez a bőrkabát. Well, I'm impressed. Csak rajta. Ha valaki abba gondolkodni, hogy ilyet vesz magának, ne. Say ever again. Really? I did get us in the door, didn't I? I'm joking. I do appreciate the help. Now let's not screw this up. This is likely the only conversation. Igen, tehát valószínűleg az van, hogy vagy elérjük most a célunkat, vagy ki fog vágni, mint macskát szarni. Hello. Hello. Hi there. Hi. Again, we apologize for the intrusion. Milyen nagyszerű rajzot készített Let's az just get this over édesanyjáról. with already. Yui Mamiya. Remélem azt a képet meg lehet nézni. Bye-bye. Itt bal oldalt. Itt kicsit We'll make mellettem this van. quick. Gyerünk, Yagami, ne hagyd ki, nézd rá. Ó, szét lehet nézni. Tehát, hogy arra próbál ráállni Yagami, hogy valahogy el kellene indítsuk a beszélgetést Mamiyával, ami egy kicsit ilyen kazuálisabb, hogy megbarátkozzunk vele egyből, stb. PC-k adtak, köszi szépen 3 hónapot, Golyóstról köszi a 11-et, Vivi köszi a 3 évet, viszont kívánom nektek is, és gratulál a badgethez. Köszi szépen, hogy ilyen régóta itt vagy velünk. Babyface köszi 58 hónapot, és Benjo Baba köszi szépen ezt a testbe szóló cheert. Nagyon köszönjük a támogatást. Srácok, igyekszünk még mindig érdemesnek maradni rá. Köszi. Erre a rajzra gondoltam itt. What the? Egy egész kis művész a hölgy. Aranyos. Nézzünk szét, mivel tudnánk beszélgetést indítani. A zsepivel nem. A virággal sem. Mi lehet? Nem. Baseballütő. Bizalmatlan egy hölgy. Binyigli. Micsoda? Hogy nem a kislánya, hanem a kisfia. Hey, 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 hey! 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 Honnan tudod? Honnan tudod? Hogy mered felcímkézni? Milyen alapon? Ki dönti ezt el? Hello! Abba hagytam. Az ott a férje? What the? Elvileg itt lakik a férjével. Elméletileg. Csak viccelődtem, srácok. Még mielőtt elmondjátok nekem, hogy hányszor kell egy hónapban reggelizni ahhoz, hogy 12 kilót fogyjak egy hét alatt. Általában ez szokott ezután jönni. Oké. Hozzunk milyen játékot. Járunk egy kört. Úgy látom, hogy eléggé gyerekközpontúra van szabva a Napali. Ez egy iroda. Oké. Mi lehet egy conversation starter? Az egy tervenítós autó? Hú, de menő. Ez már sokadik kép, amit a gyerek készített. És már a sokadik csomag zsebkendő. Érdekes. Eléggé ilyen, nem tudom, káoszos állapotban van ez a lakás. Rengeteg sok a doboz. Hey. Az már megvolt ott. Kocka. What the? What the? Egy tévé.
Elég jól élnek. Ahhoz képest, hogy fiatal pár egy gyerekkel elég jól élnek. Mamia életstílusáról gyűjtünk dolgokat most, srácok, be. Próbálunk rájönni arra, hogy mivel tudnánk kicsit megtörni őt. Valószínűleg a... Hey. 6 éves fiú. Na, látod? Most már biztos. Nincs utána fater, ez már biztos. Szobájában nem tudunk benézni. Azzal kapcsolatban lehetne valamivel kapcsolatban, azzal kapcsolatban lehetne szétnézni, hogy milyen kapcsolatban a férjével, és hogy miért nincs még itthon. Hiperaktívnak tűnik a gyerek? Igen, sok ilyen embert látok a TikTokon egyébként. Bizonyára az a baj, hogy nem fogják fel, hogy kalóriadeficitben kell lenniük. Én csak abból tájékoztatom, amit hallok. Csak 2 pár na mindegy. Ne vonjunk le messze menő következtetéseket. What the? Hoppá! Suspicious. Pohár. Én a social médiából tájékozódom, srácok, az életről, és csak azt tudom, ami a lényeges dolog. Ami éppen trending, azzal vagyok csak tisztában. Úgyhogy ennyit tudok mondani. Aha. Na nézzük. Gondolkodjunk egyet. Igen, tehát a hétköznapjaik. Ezt nem tudtuk megvizsgálni, ugye? Milyen kár, pedig kurva jól néz ki. A hifi rendszerből és magából a tévéből következtetünk ugye arra, hogy viszonylag jó anyagi körülmények között élnek. A konyhában ugye itt ez volt. Hey. Tiszta a hely. Sokat nem segítettek a dolgok. A hátsó részen nem tudunk nagyon szétnézni. Mindenhol Szeszkó van, azt láttam. Tequila Blanco. What the? Igen? Oké, meg vagyunk. Magát a csajt kellett megvizsgálni. Nice. Nagy Krisz, köszi szépen. Érjen napja, neked is. Judy Person, Tasman ördög. Pészékat még egyszer. Köszi srácok. Köszi szépen Tasman ördög a 44 hónap tier 3-at. Everything they could want to know about that morning. I'm sorry to put you through this again, but would you mind going over those details with us? What else is left to discuss? I understand how pressured you might feel. I've gone over this so many times. I wonder if pressing charges was even worth it. No, what you did was both brave and Igen, Menjus. inspirational. Many victims are afraid to come forward for any number of reasons. Your voice might give them courage to find their own. Ironic. Hearing this from that predator's defense team. Well, perhaps. Would you mind walking us through that day from the beginning? It's nothing so Most mysterious. újra kérdezi, I was just on my way to work újra when some kérdezi man az grabbed my egész cup. esetet a That's vonatról. all it was. Nothing else was out of the ordinary that day? Correct. Not to pry, but where is your husband today? Still at work? He usually doesn't get home until later. Még dolgozik a férje. On that note, I have to feed my son, so let's get this wrapped up soon. We'll try our best. Moving along. On that day, you and Ahara-san boarded the train bound for Ikebukuro. Felszálltak a metróra. Had you ever seen the man before then? No. At least not that I can recall. How many times must I go over this? Ushoz, szóval nem ismerte. Your lawyer friend here already knows everything I have to say. Nem azért kérdezi újra, a reakcióira kíváncsi. That's the thing. Yagami-san here is a specialist. He can take whatever you repeat, analyze it, and draw up an entirely new conclusion. Right? Of course. That's exactly why I'm here. Meg tudja mondani, hogy hazudik-e vagy sem.
Szerintem Kiori. Próbáld ki. Oké. Kicsit agresszív nekem is. In the security footage as you stepped onto the train, it looks like a Harasan stepped right behind you. Oda lép mögé, a zöld kabátosról van szó. I was. It felt like someone kept pushing up against me with no sense of personal boundaries. I remember second-guessing myself at the time, thinking it was normal for the train to be that packed. Then the train took off while you were stuck in that situation. Yes. And then I felt the back of his hand against me. It kept getting worse from there, to the point where he went under my skirt. Uh-oh. And the pig had the nerve to write it off as an accidental brush on a crowded train. 6 percig mazsoláztam, mi az, hogy accidental brush? He even grabbed at me. Truly awful. And I do sympathize. I've also had to turn in an abuser like that. Personally speaking, some men can't wait to debase themselves at the first opportunity. Why would you say that and look at me? I just stood there, frozen. I couldn't see who was touching me. I had no idea what to do. Kicsit papírforma válaszok I wanted ezek. to scream. But what if he just played it off? So I decided I would bear it till the next station. Igen, ezért várt a következő állomásig. I'm fine, sweetie. We're just having a bit of grown-up talk. Are you hungry? Igen, eddig nem látta, hogy kitette. Azt mondta, hogy azt látja, hogy nem látta, hogy kitette. We're almost done. Csak röviden. A sztori eddig stimmel egyébként. Minden ponton. You said the abuse lasted the entire 6 minutes between Ikebukuro and Shinjuku Station. Did you see the groper's face at any time during that 6 stay? perc alatt egyszer is ránézett? Csöpaszta már. I was too terrified to look. Nem nézett oda. Nem And I látta az thought arcát. even if I did, he'd just pull away and escape. Ez segíthet. Így igaz a narka, ahogy mondod. Pulling into Shinjuku. I reached back and grabbed the hand on me. És I amikor... saw his face. És akkor meglátta az He arcát. shoved me off as the doors opened, but I'd already gotten a clear Tehát look. jól megnézte magának. He must have known I could turn him in at that point. So he ran. And I chased after. Megnézte az arcát. Right. Na ez That viszont was zavaros captured by lehet. the station security cameras. Great job tailing him in such a crowded space. On that note, did you ever happen to lose sight of the Harasan while... Lássuk, hogy szem előtt évesztette egy pillanatra His is. cat was pretty easy to spot, and no one else was bolting off the platform like that, so I never lost sight of him. Egy pillanatra sem veszítette szem I could elől. feel my voice returning, so I just screamed. That man grabbed Hmm. I'm glad there were good Samaritans nearby. me. For sure. And there were a lot of smartphones out. So I figured there was no way for him to get away with it. Igen, és azért ordibált utána, hogy mindenki felvegye. I see. Telefonnal. I think I've got the gist of it. But now we've got a piece of evidence that contradicts what you've told us. What do you mean? Van egy dolog, amiben nem egyezett a történet. Miben nem egyezett a történet? Talán abban, ebben stimmelünk. Az, hogy ő nem tévesztette végig szem elől, az is rendben van. Igen, ez is megvan. Az is megvan, hogy telefonnál felvették.
Jó kérdés. Igen, tudom, Suripper, de ő a mobiltelefonokra gondolt. A nő a mobiltelefonokra gondolt akkor, amikor azt mondta, hogy vannak emberek, vagy... A kamerák útvonalára én is erre tippelnék, csak abban nem vagyok biztos, hogy ő a biztonsági kamerákra gondolt, nem pedig az embereknél lévő mobiltelefonokra. Nagyon köszi, pásztormák. Kedves tőle nagyon. Igen. A mobilokra értette volna? Jó kérdés. Igen. Tippelgethetünk körbe-körbe, csak gondoltam, próbáljuk együtt megoldani a dolgokat. Hát tulajdonképpen, ha ezt megmutatjuk neki, akkor ez kontradikt, nem? Mivel, hogy ha ezt megmutatom neki, hogy ott gyilkolt akkor, Ehara, akkor most mit mond erre? Hogy akkor hogy fogdoshatta? Próbáljuk meg ezt. Próbáljuk meg ezt. Mit fog szólni ehhez? Well, on the same day, As at I thought- 6:30 a.m. in Yokohama, a student teacher named Hiro Mikoshiba was sent off to work by his Erre mom, vajon mit reagál? but he was soon abducted near his home, only to be found dead much later in Ijincho. Is that... According to the video, the Hara-san here is the murderer. what? He killed Mikoshiba in cold blood to get vengeance for his bullied son. His kid was about to graduate high school, but instead, he took his own life. So Ehara took it upon himself to punish his son's tormentor. That's awful. But now we come back to the issue here. Hogy fogdosta a nunidat? If this footage is authentic, then Ehara-san couldn't have been your assailant. The victim's estimated time of death and Ehara-san's time of arrival in Tokyo simply don't allow for it. It's just not possible for someone to make that commute. But there's the flip side. If Ehara-san was in fact your assailant, it would mean this murder footage is a fabrication. I don't know what you expect me to say after all this. Na? Right? Now you know how we're feeling. That's why we came to see if you had any leads for us. So that's what this is about. After hearing your story, I have no doubt you endured a lot that day. Which would obviously mean that murder video was faked. Then, who shared that video? And why? Wish I knew. Based on the quality, something this convincing would need quite a budget. Whether it's CG on top of real murder footage, or just a rock-solid AI creation, no way it was cheap. Igen. So why go through all this effort to fake a murder? Who would benefit from it? But I have to say, És hogyha nem kamu a gyilkosság, akkor pedig ő hazudik. your help today. Thank you very much for your time. Yes, and rest assured, this will be the last time you see us. Our apologies for the unexpected visit. And for dredging up unpleasant memories. Hogy ott hagyják főni a levébe? Fine. So long as this is really the end of it all. Tehát gyakorlatilag Yagami közölte vele, hogy annak, hogy az a gyilkossági felvétel hamis, annak semmi értelme nincs. Szóval megmondta neki, hogy kamuzik tulajdonképpen. De örülsz, hogy elmehetett. I'd like to report Mamiya-san's account to the rest of the team. Can I count on you to be there? Sure. Let me give Kaito-san a heads up. All right. Nekem legalábbis így jött le furran. Yo, me. Hey, I just got back to Kamurocho. Everything good? Any news? All good here, man. What's with you? Ez igazán Ark, én csak azt mondtam, hogy mivel hagyta ott Yagami. I mean, they did run their mouths about stabbing us Tehát, in the hogy back. But if you're good... csak így ott hagyta vele főni. Anyway, I'm heading to Genda so Sari-san and I can go over what we learned from Mamiya. You're the boss. As for me, I'm calling it a day.
You do that. Pepinho, Bevacs Bogyre. Igen. Miki, Just a Lipsi, Nagy Krisz még egyszer, Viktor Ilyehun, Rudi Peti. Köszi szépen, srácok, mindenkinek. Na nézzük. Igen, gondolkodnunk kell. Az biztos, meg neki is lesz mind gondolkodnia. Ezt imádom, amikor ezt csinálják, úgyhogy így brátolják a tényt, nem hagyják, hogy igazából reagálj rá, csak így köszönjük szépen a figyelmét, és az együttműködését, és így go. El van írva a cím? Tényleg el. Köszönöm szépen. Azt nem úgy írják, kolbászalámi. Ő. Nekem is arra kellett rá átírni. Na nézzük. Are we ready, Yagami-san? Let's start with our visit to Mamiya-san, if that sounds reasonable to you. Oké, kezdjük ott. Yeah. Milyen következtetést vontunk le a nőtől? So, the victim's story is completely in line with her court testimony, huh? That's correct. There wasn't anything new to pick up. Unfortunately. In which case, Na most mi baj, Geri? the murder Átírtam, video meg instead? megköszöntem, hogy Like, szóltál. figure out how they made it? Let's not get ahead of ourselves here. Whether that tape's fake or real, someone had to put it online, right? Do we have any theories on who that might be? Well, the footage showed enough of the surroundings to make the crime scene clear. As somebody who's been there, I can confirm that the blood splotches match what you see in the footage. A helyszín stimmel a gyilkossági videón. A kérdés az, ki töltötte fel ezt a felvételt az internetre. Együtt dolgozott. Szerintem nem a detektívek. Szerintem nem az ügyész. Szerintem Ehara biztos, hogy nem, mert az nem tudott volna a börtönből ilyet posztolni, úgyhogy valaki, aki Eharával dolgozott. The murderer's accomplices have to be the ones who posted it for him. Yeah, I can't see it any other way. I also agree with Yagami-san. But in that case, what would their motive be? Ezt nem tudjuk továbbra se, a motivációt keressük. Maybe they wanted to make a mockery of the police, or even the whole system. Huh? We know Ehara got himself convicted for groping, so he'd have an alibi for Mikoshiba's killing. But then, his conspirators turned it around by uploading the murder video online. Almost as if to say, look how he got away with it. I see. Yeah, that does make it sound like he's taunting them. That's well and good, but I'd like to shift gears. Let's talk about the actual fabrication of the video. How does one go about that? Well, for example, the true culprit would be taped murdering Mikoshiba. Then Ihara's face would be copied and blended onto the killers. That's how they'd approach it in a Hollywood movie. Igen, így csinálnak, a CGI lenne. Wouldn't you be able to see traces of it being faked? Tsukumo-san reported that Igen, ezt akartam mondani, hogy Tsukumo azt mondta, hogy semmilyen nyomát nem látják a felvételen annak, hogy meg lenne buzerálva. If we take the stance that the footage is fabricated, we have absolutely nothing to work with. Then let's tackle this from the stance that the video's actually real. Igen, tehát nem tudják bizonyítani, hogy a videó hamis, így abból az irányból közelítik meg a nyomozást, hogy mi van, ha igaz. Evidence to find it too. Before meeting with Yui Mamiya, didn't you mention the possibility of Ihara using a stand-in? Perhaps the real Ihara murdered Mikoshiba in Ijincho, then swapped places with the imposter so he could be detained. Ez volt a mi Find an elméletünk. opportunity for the swap to happen, remember? De, From the moment he set foot on the Ikebukuro platform, Ihara was constantly on camera. de hogy volt konstantlian kamera? Te voltál velem, te That's not sutyó. entirely accurate, is it? Azzal a sráccal együtt néztük át, hogy hova látnak a kamerák. Szóval az a lényeg ugye, hogy a legegyszerűbb megoldás az mindig az egyenes, tehát az a lényeg, hogy azt nem tudjuk bizonyítani, hogy a felvétel meg van piszkálva. Miért nem tudjuk bizonyítani? Azért, mert ugye jogilag nem fogja megállni a helyét, mert hogyha azt mondjuk, vagy azt feltételezzük, hogy a felvétel hamis,
Tehát, hogy meghamisították, nyom nélkül maradunk? Mert ki csinálta, és miért? Bla, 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 bla. Ezekre nincsenek válaszok. Ezért megköszönjük a másik irányból, mi van, ha azt feltételezzük, hogy igazi a felvétel, és azt az elméletet állítjuk előre, hogy Ehara valóban helyet cserélt, ugye azzal, aki valójában megfogdosta a nőt. De most ez a seggfej azt állítja, hogy mindenhol kamerák vannak, holott mi tudjuk, hogy nem. Méghozzá innen tudjuk, hogy nem. A szaggatott vonal. Remember how we mocked up a diagram of the Shinjuku station platform? Ott van a szaggatott vonal az X mellett That's közvetlenül, it. ahogy You elindulnak. could be onto something. There's a point where Ahara wasn't on camera at all. Már elfelejtette, biztos volt. What is this point you speak of? Let's all go over the diagram so that everything will be clear. Here's what I want you to see. Na. Munanom. What the? Szóval, a teljes út fel van véve, onnantól kezdve, hogy leszálltak a metróról, onnantól kezdve, hogy végigüldözte a nő, és hogy elkapták. És itt. Ezen a ponton. A kipöttyözött résznél, látjátok, ott teljesen fehér. Nincs narancssárga. Ergo arra a kis pontra a lépcső mellett nem látnak rá a kamerák, és hogyha megfigyelitek, a negyedik kék négyzet fölött van is egy kis ficak, ahol meg tudott állni valaki, aki egy fél pillanat alatt helyet cserélt az emberrel, majd elfutottak mellette. No. It's very brief, but there's a moment where Ihara and Mamiya-san can't be seen by the security cameras. The dotted lines on the arrow represent the camera's blind spot. It does appear so. So you're saying this is where the groper, the fake Ehara, traded places with the real one? Can't say it's impossible, right? Right. Except if that actually happened, Mamiya-san would have been right behind them at the time. Nem right behind. Fél pillanat alatt Did ki she lehet really cserélni. swap places without her noticing? In a crowd like that, I think it's feasible. Nem, látjátok, nem közvetlenül mögöttem ment el. Ha valaki kilép abból a ficakból, és belép helyette, nem veszik észre. Careless? How? Well, on the day of the incident, the station was packed for morning rush hour. That means there was no solid guarantee the assailant could make the switch. He could have been nailed by any random passerby before reaching the blind spot. Good point. Ez Not igaz. only that, if Mamiya-san had called for help while the train was still moving, then the first Ehara would have been caught before even reaching the platform. Oh, Igaz. I mean, yeah, called it. Az az Think ellenérv, about it, Yagami-san. hogy az egyik legforgalmasabb reggelt választotta Ehara arra, hogy ezt megtegye. Honnan tudta, mondom, mindig argument, counter argument, így néz ki egy ilyen beszélgetés. Doing my job. Honnan tudta, hogy még a metrón nem tartóztatják föl? Vagy hogy közvetlenül kilépett a metróról, nem támadnak rá a többi utasok? Yeah? Ha? What if everything, including the appearance of leaving the plan to chance, was part of the plan? Can you expound on that? I'm saying I agree that such an airtight alibi wouldn't have allowed for contingencies. Igen. And that takes the question to another level. Just how far did they line up the pieces in advance to make the swap work? Are you saying there's more to it than we discussed? What did we miss? Ha azt a következtetést állítjuk, hogy minden, ami azon a reggelen történt, megtervezett volt, akkor mire következtethetünk? Arra következtethetünk, hogy a csaj is benne van. Mert ha ő is benne volt, akkor nem történik meg. I know this won't go over well, but what if Mamiya was colluding Más with lehetőség nincs. Ihara all along? Más lehetőség nincsen, mert ezek a változók, amik az ellenvéleményt képviselték, tök jogosak, kivéve ha benne volt a nő. If that's the case, the swap could happen right in front of her. and És no úgy one az sem could figure probléma, it hogy történt a csere anélkül, hogy meglássa. És hogy miért nem szólt semmit, amíg a metrón voltak. That's ridiculous. És egyetértek amúgy Yagamival, hogy gyakorlatilag igaz, hogy ez nem egy szép dolog, hogy megvádoljuk a nőt ezzel, de ez az egyetlen magyarázat arra,
hogy valamelyik argumentum úgymond érvényre kerüljön. Let me just say, I'm only trying to work out how a swap like that would be Igen. guaranteed to work. De gyakorlatilag Yagami nem azt mondja, hogy ez történt, csak azt, hogy ha ez a feltételezés igaznak, tehát hogyha ezt a feltételezést próbáljuk meg a valóságra hozni, annak ezek a feltételei. Conversely, if Mamiya wasn't in on the plan, the idea of a swap would never work. We can say with certainty that she would have seen. És az a durva, hogy pontosan Saoriék mondták ki, hogy amennyiben abba megyünk, hogy cseréltek, tehát Ehara megölte az embert, majd kicserélte saját magát a fogdosóra, az a terv nem működött volna. Túl sokan voltak. Hold that thought. If your theory is accurate, what about Ahara's trace evidence? Remember that fibers of the victim's underwear were Igen, akkor marad a következő. Honnan került Ehara kezére a bugyiszövet? For example, while the stand-in was showing himself at the security cameras, Mamiya could have easily provided Ahara access to a pair of underwear at the same time. Igen, ameddig a kamera mutatta a zöld kabátost, aki elméletileg nem Ehara, csak egy hasonmás, addig összebugyizhatta a kezét. Ki tudja, mit csináltak addig? It's not impossible. We can work out the other details. Mintha nem azt mondod volna előző nap neki egy bugyit, bazd meg. Ahara's murder alibi is shot if Mamiya was involved. In summary, it's possible Ahara disgraced himself to secure an unshakable alibi for Mikoshiba's murder. I'll concede that it's an avenue worth pursuing. Na, erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy When it ebből mi comes lesz, to the srácok. prosecution, they can't just admit they got the first case so wrong. Plus, they can't question Ahara about Mikoshiba's murder. In fact, their only option is to claim the tape was faked. So he managed to make a farce out of the system after all. Well, his court Okos amúgy, nagyon okos. Hogyha ezt Ehara így találta ki, bazd meg, akkor nagyon okos. School, the investigative committee and the court all agreed. Hiszen minden egyes hozzáállás, ami elhiszi azt, hogy ugye ez a bugyizás megtörtént, abba az irányban mutat. Hold on. Before we all decide on this, What's up? the obvious question to me is why would Mamiya be party to such a crime? She appears more Hogy a videó than hamis, stable. onnan nincs She's továbbvezető even nyom. raised a child. Zseniális. So why would she do something so enormously A kérdés az risky Saori as helping részéről, establish a az murder argument, alibi? miért volt benne a nő? Yeah, I haven't gotten that far yet. Erre kell rájönnünk, hogy mi volt a motivációja a nőnek, hogy együtt dolgozzon Eharával. Or maybe Ahara has some kind of dirt on her even? Zsarolta? Pénzt ajánlott neki? Help with a murder? What sort of secret would be big enough to force someone into that corner? ...53 éves rendőrjárőr és egy férjezett irodai munkás, aki fiatal. Csak azt köti össze őket, hogy egy vonatállomáson szálltak fel reggelente. What info do we have on Mamiya anyway? Maybe we can spot a connection to Ahara through the profile. I'll pull her information. Just a second. Lássuk, van-e közös pont Ehara és Mamiya között. I just thought of something else those two would have guaranteed by working together. What's that? If Ahara wanted to use this crime as a murder alibi, he needed it to blow up into the public eye. But if he had chosen a victim who stayed silent, then nothing would have come of it. A solid plan would need to eliminate that variable, which means Mamiya being an accomplice was crucial to Ahara's success. Ez is igaz, bár annyira nem kemény. That's true. Looks like Ahara pulled one over on the prosecution then. Had his accomplices Megemlítette amúgy Yagami, mikor ott járt Mamiyánál, hogy elég jól Once we learn állnak. how he's connected to Mamiya, we can root out the rest of his team. Egész jól éltek a nőjék, jó kis tucaik voltak. Let's see. According to her file, her maiden name is Yui Suzuki. 30 years old, so that's consistent. Originally from Ota, Tokyo. Attended a private high school called Kurakawa Academy. Later graduated from Toto University. Huh. Met her husband on the job, apparently. Her husband, Taichi Mamiya, is an industrial designer at Techno Zeta Inc. 6 years ago, she gave birth to their only son, Sotakun, who's now in first grade. Hold on. You said she went to Kurakawa Academy? Nem oda járt a tanárnő? Jincho. If I recall correctly, Várjatok.
eszembe jutott valami. Mi van akkor, ha ez a szemétkurva egy suliba járt a tanárnővel, és a tanárnő gimiskorába basztatta, és ez volt az indítéka, hogy miért segítsen Eharának, vagy valami ilyesmi. Hogy ott van egy kapcsolat, és hogy valami a nővel volt, ami ott történt vele abban a gimiben, vagy ismer valakit. When I went to scope out the murder scene, there were these 3 guys watching the detectives and me. They told us they were just checking things out. They mentioned they're Kurokawa grads too. Meg azok, akik lestek minket távcsővel. Ezteket el is felejtettem. Age 30. Akaike-san, age 30. Mommy is 30 as well. Tehát akik a gyilkosság helyszínén lestek minket, a 3 kukkoló, azok Mamiya-sannak az volt iskolatársai? It's in Tokyo, specifically in Otai. Pretty close to where Mamiya lived. Oh, What? the girls there get such cute uniforms. You little. You want to start all over from the bar exam? Wait, I've seen that uniform before too, actually. Where? On an old picture of a teacher at Seiryo High. Sawa-sensei. Sawa Sensei. De mondom, az biztos, hogy Sawa Sensei oda járt. Látjátok a képet? Is she A actually tanárnős gondolatmenetünknek nincsen vége. I don't know Sawa-sensei's exact age, but she could well be 30. Maybe all of them are even classmates. Could this mean they're actually linked? The victim and her Beszarok mindjárt, srácok. Kéne egy tábla, bazd meg. It's a tenuous link at best. Could De ez fall nagyon apart durva, anytime. baszki. Kiderül a nuni fogdosott nőről, hogy a gyanús tanárnőről, a kukkolóktól, a gyilkossági helyszínen mindenki osztálytárs volt egy azon gimnáziumban? What the Oké. Nem az a baj, prefektor, van másik tábla, nincs elég helyem így hátra. unseen link is established between the groper and the victim. Oké. Charting out their relationship is akin to tracing a spider's web. But with each false thread ruled out, only the improbable truth remains. Ehara orchestrated the groping as a diversion, and by tarnishing his name, he secures both an alibi and his ultimate revenge.